Szett. Üdv mindenkinek, sziasztok! Két olyan autóval készültünk. János trollkodik szokás szerint. Na, akkor elmondom újra. Szett. Mondhatod te is, ha akarod. Hello, stock. Ő akar beszélni. Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Két olyan modern autóval készültünk, amelyek ugyan téli gumival szereltek, és tudjuk, hogy ezért majd megindul a kommentáradat, de nem mi szereljük őket, továbbra is tudom mondani. Viszont annak a kategóriának a képviselői, amik most Magyarországon és a világban is talán a legjobban mennek, ezek a kisméretű SUV-k, és abból talán a két legújabb, ugye az egyik az egy új Captur a Renault-tól, a másik pedig egy Ford Puma, ami hát korábban még nem így nézett ki. Egy lapos sportkocsi volt, de hát aztán most felnőtt, úgyhogy valószínűleg belenyúlt valamibe, amitől ilyen kicsit többet kapott. A Capturral fogunk kezdeni, nem tudom melyikőtök van jobban képben a Capturral, talán János. Én Captur szakértő vagyok. Bár családi kötődéssel szemben álló úriembernek van, ugye anyukája használ egy első generációs Captur. Anyunak van Captur. Tényleg van. Méghozzá a Helly Hansen Edition. Helly Hansen. Vagy nem tudom minek hívták. Kaptak hozzá egy kabátot? Vagy? Nem, olyan a... Akkor a fényezése meg a felszereltsége annak egyedi volt. De ez nem az. Ez a második generációs Captur, ugye, ami most tényleg újdonság, és abból is a full fapad változat. Érdekes módon annyira eltanulódott most már a vásárlási igény, hogy ezekből is hiába kis autók a magasabb felszereltséget választják az emberek, úgyhogy ebből is kettő van, a Zen meg az Intense, és egy Zen, és ez az alapváltozat. Annyira fapad, hogy olyan... De nem, ez is jó felszerelt amúgy, tehát, hogy inkább tehát olyan már nagyon fapados autót nem lehet eladni. És inkább ebből is szerintem a megrendelések 85-90%-a az Intense-ből lesz a nagymotoros, dupla kuplungos váltós, most ez pont nem az. Tehát ez egy 1 literes turbós 100 lovas, amit már Clio-ba próbáltunk. És ugye van még hozzá egy nagyobb motor, ez az 1.33-as, amit most Mercibe, Dacia-ba, Mitsubishi, mindenféle autóba beleraknak, Nissanba. Abból létezik 130 vagy 155 lovas, de mondom, ez csak a 100 lovas, ez gyakorlatilag ez a talap. Amikor a Clio-ba teszteltétek, Fruzsinak emlékszem, hogy nagyon tetszett. Nyilván azt a kasznit valamennyire mozgatta meg hát egy hölgynek, de hát azért majd kíváncsi leszek, hogy itt milyen hangulatú lesz. Családi hovatartozást kérdezem, hogy szereti a családban a Capturt? Anyukám nagyon szereti a Capturt. Jó, kilát belőle, praktikus, magas az üléspozíció, elfér benne minden, amit ő szokott hozni, vinni. Kényelmes, automata. Ő nagyon szereti az övét egyébként. És ilyenkor kéne még mellé raktatni, hogy családizé, hogy jól fordul és rövid féktávokat lehet venni. Én azért túl sokat nem megyek vele, az az igazság, de hát csak azért, mert ez az ő autója. Van egy Masterünk is, az nem fordul jól. De cserébe abban is elfér minden. Hogy belefér ez. Akkor nézzük meg, hogy ki kezd a Capturral, menjünk vele gyorsan 2 kört. Gyorsan? Hát majd igyekszünk. Most mi van? Ő abba hagyta a másodiknál. Átvertem, de simán. De még úgy is beibáztam. Jó, oké. Megyek én először, mert én már ültem Menjél gyorsan, már igen. Látom, izgatott. Menjél, azért én visszanézek olyan időket. Ha akarod, amíg te mész azzal, én megyek azzal, és akkor haladunk. Megnézem, mert volt már nálunk Captur korábban. Persze, hogy volt. És első generációs. A lista alján kell keresnem, úgy emlékszem. Hát nem azért top 10-be. Nem fér bele. Szegény megbolondult. Az 1.2 turbónak nagyon vicces hangja van, mert hogy csak mint hogyha a turbó lapátkáit köpködné ki hátul, csak ilyen sipító hangot hallottam. De hogy bent ő közben ugye, mint V6-os Clio-ba egyeztünk meg, tehát bent V6-os Clio-nak hallja, úgyhogy kíváncsi vagyok, milyen érzésekkel fog kiszállni. Egy belül úgy tűnt, mintha ez menne, de nem. Megpróbálok ilyen hasonszerű járműveket keresni. Ugye abba is hasonlítanak, hogy 1.0 turbo mind a kettő, annyi, hogy a Ford ez egy ilyen mild hibrid hajtásrendszerű, tehát azért az erősebb sokkal. Igen. Meg eleve a benzinmotorja is erősebb, de mind a kettő 1.0 turbo, kéziváltó, elölhajt, téligumi, és ugyanaz a kategória, úgyhogy kíváncsi van miért találkozniuk. Van miért. De ugyanazért a vevőért küzdenek. Ugyanazért vevőért küzdenek. Grand Scenic 1.6 DC-vel van 55.9. Hát szerintem még csúsztas lejjebb. De ott meg nem látok már Renault terméket. Captur 55.671, és el kell mondanom neked, hogy 3 tizeddel jobb, mint a Grand Scenic.
Pedig az szerintem 1-2-es volt. Hát mondjuk nem derül ki, hogy megy. De, hát Ha halad, csak nem hallom. ezt manapság egyik autónál se fogod már hallani. Egyre kevésbé, igen. Ez igaz. Pedig az a jó 3 henger, az dolgozik. És sivít a turbó is. Csak hol a másik 3, mindig ez a kérdés merül fel. Igen, jelenleg a drón hangosabb. Hát igen. És ez utoljára az elektromos BMW-nél volt, vagy hát a fél elektromos BMW-nél. Szerintem váltott. Volt valami, egy pillanatra megakadt, az lehetett a váltás. Ti hallottátok a hangját? Én csak a kereket. Nagyon fura. Egyébként dölöngélt, billegett, de azért úgy halad. Nem volt rossz a tempó, pont ezt akartam mondani, hogy ahhoz képest, hogy téli gumi van rajta, nem a nyikorgást meg a mászkálást hallom, látom, hanem úgy. Figyelj, egyébként a téli gumis Vitaráhot is még majd megnézzük, hát, pedig az komolyat ment, de azt szerintem majd az erősebb. Az max az erősebb, igen, mert tényleg annak még lehet ellenfele bizony. Csak mondjuk az nem 1.0 volt. Nem. Az 1.4 turbo, de ugye lóerőben Lóerőben hasonló. Na halljuk. Mi a szintünk? 55-671. Illata van. Első karidő 56-630, Egy másodperc. összidő 1:45-8:25. 1 másodperccel lassabb. Igen. Hát, 20 lóerő. De az a szomorú, hogy anyám Ford Ka-jánál is csak 1,5 tizeddel jobb. Nem gyors kört akartál menni? Nem, most akkor mész, vagy nem? Hát, még röhög. Igen. A korábbi Captur időnél 1 másodperccel lassabb, és hát amit itt a listában A láttam... 120-as volt. Igen, szerintem. Igen. Volt. Igen, hát hogy az van, hogy, Gumival. Igen, egyébként igen. hát, hogy azért egy Zoe is megveri, de anyám Ford Ka-ja is csak 1,5 tizeddel lassabb. Jó, a K az szerintem tök jó futóműves autó. Kezdjük már dicsérni ellene tényleg. Hát de tényleg a Ford K-val átmész mindenen. Az egy És csúcsmodell. ezzel nem? Hát ezzel nem. Ja. Na jó. Figyelj, a Ford F-150 Raptort azt meg tudtad verni. Na, az hány lovas? Ugye? Ez meg hány lovas? Szerintem menjél, mert Legyek inkább. a srácnak valami lefőtt a kávéja. Úgyhogy igen. De azért jó volt. Jó volt, jó kocsi. Figyelj, a kombiné 8 tizeddel gyorsabb. Ez egy versenyautó, ne ahhoz hasonló. Ja, az egy sportversenyautó kocsi. Aha. Hát mennyit mentem? 50? 56-600. Az még elég rossz. Hát jó, de tényleg egy 1.0 turbós. És a téligumi, azért az nem segít. Téligumi ront sokat, de pont azon beszélgettünk a Csabival, hogy a Pumát majd a Vitarához esetleg. Mert oké, hogy hengerűrtartalomban kevesebb, de lóerőben meg majdnem azonosak. Majd? És az is téligumi. És az is téligumi, pont ezért gondolkoztam. De ugye a Vitarának a tömege az nagyon... Nagyon, az a nagy előnye, Igen. hogy az nincs. Igen. Viszont formavilágra nagyon tetszik, még ebbe a, nem tudom, tört fehér színben is. Bár nyilván valami fiatalosabb színben jobban néznek ide. Cseleztem. Mit, lekapcsoltál valamit? Nem mondtam. Benyomtam az Echo-t, és ez csak kicsibe írja fel. Ez mekkora egy Kíváncsi genya. vagyok, rájön-e. Vagy visszajön és veri magát, hogy ez Mondjuk nem te meg... elvileg csak gázpedál érzékenységet állított, mert jobb, nagyobb gázokat kell adni. Igen? Azt hittem legalább leszabályoz 90-nél. Nem, de... Mondom, már gonoszkodok egy kicsit már. Mert épp ráérsz. Igen. Köszönjük szépen. Nem foglalt le az autó menet közben, úgyhogy Ja, ezt menet közben állítgattad? néztem, hogy mit lehetne még itt. Néha belső kameránál szokták kérdezni versenyautóknál, hogy hova néztek le a végén, meg mit csináltok, és mindig mondjuk, hogy a versenyprogramot kapcsoljátok le. Itt menet közben lekapcsolod az Echo-t. Igen. Egyáltalán nem hallani, hogy megy, és az lesz a kemény, amikor itt elfordul, se. És olyan az ESP-je, hogy Csabinak kedves szokott, hogy bizonyos kormányállás után hagyja csak menni. Hogy gázt Viszont adja. minden kanyarbejáraton így az elején
Van egy ilyen koppanás és fékez egyet az eleje. Jaj. És akkor első nagyon lassú lett így a sikán, akkor túl nagy kormánymutattal mentem be. Hát meglátjuk. Lényeg. Nem egy, nagyon sok. Hát ez se atomvillanás kinézetű. Hát figyelj, az 56-os idő az nem atomvillanás, nem. Pedig ha nézed, nem dűlöngél nagyon, Nem. belül se rossz élmény. Nem, tehát egyébként a kaszni dőlése az hasonlóan jó, mint a Vitaráé például. Tehát nekem is tetszik, csak nem megy, és hogy nem hallod, hogy megy. Profi mondta annak. Már most sincs napi 4 órát áram. És mikor nincs? Este. Hogy lássák, hogy nincs. Ez is olyan. Nem megy. Közben valamiről beszélgessünk, még visszaér, mert ez hosszú. Ja, hogy vagy egyébként? Így a nap második felére. Kicsit már fáradtam. Na, most rápróbálta. Nem rápróbált, most elbaltázta a sikánt, és átment rajta a düböl. Csak így meg mondom, megfogja, és azért bólint ekkorát, mert hirtelen az ESP megfogja az elejét. Nagyon fura, hogy nincs hangja. Első idő 56.040, az összidő 1.45.924. Hát azért egy 6/10 rád vert, csak szólnék. Tudom, bemelegedett. Így már az 1.2-es TCE Duster előtt van, 1,5 tizeddel, tudod, amelyik ESP problémás volt. Viszont, ebbe se lett kikapcsolva. viszont egy Logan 1.2, az meg még megveri. De figyelj azt, hogy egy 1 literesként megveri a Duster. 55.671 volt ugye a korábbi Captur, és most meg ugye 56.0-nál vagyunk, tehát 56.0. Na. 56.0, 6 tizeddel lejjebb jöttél, és 4 tizedre vagyunk a korábbi Capturtól. Ebben nincs több. Kész. Hát nyári És gumi van. milyen büdös. Igen. Hát, Mondanék még érdekes eredményeket, de nem tudok. A céges Feliciánál 5 tizeddel jobb. ez egy gyors autó. Egát megy a Duster 1.2 TCE-vel, viszont a Logan 1.2 még megveri. No, szerintem az, hogy a Duster-rel átmegy, az tök jó. Figyelj, azért ez tényleg 1 literes. Tehát Igen. Hát meg téli gumival téli megy gumi egész. is. Ja. Még a végén meg is dicsérhetjük. Szerintem simán. Az, hogy téli gumival, Kiszámítható. mondjuk az, hogy téli gumival 4 tizedre van a nyári gumis változatától. Azért mondom, hogy az nem gáz, ami előve erősebb volt. Igen. Tehát, hogy előrelépés, csak most hülyén néz ki, hogy nem. Majd egy nyáron a 155 lóerőset Igen, kipróbáljuk. 1.33 ideges. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. Térjünk át a Pumára, amit most már itt nagyon fel vagyunk izgulva, hogy hát ha össze tudjuk mérni véletlenül a Vitara idejével. Mit kell tudni a Pumáról? 1 literes turbo mild hibrid. Az a csávó, hogy csak így felhúzta a szemét. Beszéljen ő! Azt kérem? tudja, hogy az egy gyors állat. Igen. Kell tudni a Pumáról. Hát a Puma... 4 lábú, Igen. nagy macska. Na mesélj! Te szenya! 1 literes turbo mild hibrid, 155 lóerős. Egyébként az is ugye téligumis, elölhajt, kéziváltós. Ezeket kell róla tudni így röviden, ami nekünk most releváns. Én nagyon kíváncsi vagyok rá, mert a megjelenése rendkívül sportos. Meg nagyon jól néz ki. Tudhat-e? Hát az ugyanazt jelenti. Azért tényleg fáradt. Kéne neki ebédet adni így 3-kor. Tudhat-e 51.828-at? Megnéztem a Vitara idejét. Hűha. Hát most tudtok egy 55 környéki időt. A 56.0-ból egyből 55 környéki lett. A környékén van, vagy nem? Igen. Na, Hát 51.8 környékit tudhat. Hát én tudok vele menni 51-et, csak forolni fog. ezt a hülyét. János, te mit vársz tőle?
Hát szerintem, mivel nem annyira könnyű, mint a Vitara, ugye a Vitara nagyon könnyű, ezért szerintem azt nem tudja, meg de az a 1.4 Vitara, turbo volt. igen, azért egy ilyen nagyon kiugróan jó eredmény abban a kategóriában. Szerintem, ha ilyen 52 közepét megy, ugye, akkor is egy nagyon jó ilyen SUV-s időt megy. Akkor mondanám, hogy Seat Arona 1 liter TSI 51.932. Jó, nyári gumival. Igen, azért mondom, hogy szerintem 52, 53. 53 alá be kéne Igen, húznunk akkor már jó. valahogy, és akkor jó. Igen? Aha. Hát téli gumi azért. X3 2 liter D, 52 Az 1. nagyobb autó. Nagyobb autó. Hát, veletek is csak sűrűbben vagyok. Na jó, kipróbáljuk, egy vagy... Hyundai Ja, Kona. jó, menjen vele valaki. Mentünk Hyundai Konával. Kónával soha nem mentünk. De hogy nem mentünk. Tényleg? Aha, és az ráadásul erős is volt. Na játszátok le, addig megnézem a Hyundai Konát. Mert így csak telik a Ott másodperc. az Hyundai i30. I30. Na még egy Szóval gyere engem Konáddal. mi mehetsz? Jó, Ford addig... Kuga CX-3, 53.4, nem jó az neked? Nem. Nem. De az is jó egyébként. Hát hogy ne lenne jó a CX-3? autó. Csomó ilyen 53-as volt, ilyen Hát az kiszabaduló 53.4 autó. volt a Igen, mindenkinek. Yaris T-Sport. Az- Az nem illik ide. Hyundai Tucson 1.7-es dízel az 55. Tehát, hogy azért Ott meg már vége a listának, hát haló. biztos, hogy mentünk Konával. Nem mentünk Konával? Szerintem nem. Bár mondjuk az lassan... Ott van, itt most látom. Hyundai Kona. Tényleg. 1.6T. 1.6T, 51.964. Tehát Az ez 177 lovas Kona. mondjuk egyébként ez az 53 alá, azt gondoljátok? Én meg az 52 alá szeretnék bemenni. Hát de az nyári gumival lenne reális. Ja, téli van rajta, Téli bocs, van, tényleg. azért, hogy 53 alá bemegyünk, akkor már nagyon jó kocsi. Jó, fogadjuk el ezt. Mondjuk ki a Stinger GT 51.972, tehát nem rög. És egyébként Fordok nagyon jókat szoktak menni. Igen, mert egyébként ugye lássuk, hogy az Automata Mustang full széria verzióban is Mutatott Ford, petrányos Fordok nagyon jókat szoktak menni. Új. Érzem azt a fajta lefegyelést a Jánosból. Hát de tényleg ott is a 1 literes, vagy 1.1-es, tudod, amire A szívó vagy turbós Igen. című Fiesta, de nem, de izé volt a kemény. A Mustang, ami az Automata full szériába annyira agyoncsapott minden amerikai autót. Akkor nem volt Vinyusnak se őszinte mosolya Nem. például. Jó, erről se tudom, hogy megy. Tehát nem hallom ide. hibrid. De egész jó mozog viszont. Hangosabb, ahogy itt tépkedik a duct-tape-et, mint a kocsi. Ezért az jó. Tényleg egyébként annyira furcsa, hogy valami nem túl messze tőlünk, elvileg gyorsan megy, de semmi nem hallatszik. És tényleg gyorsan megy, mert a mozgás az nem rossz. Jó, mondjuk olyan 53-at akartok, akkor azért mozogjon is. Jó volt a tempó az egyenes végén. Szép ez a színe, hogy megcsinálni rajta. Mindig csak a gumit hallod. Hát igen, meg a drónt. Megjött a motorral. Nem jött meg. Tehát jó. Jó néz ki. Látvára jó. Jó néz ki. Átszalajtotta a sikánon agresszíven. Nehéz ezekről mit mondani, mert olyan történetmentes. Mondjuk az utóbbi hetekben milyen autókat szereztél, túl sokat nem kellett rajta gondolkozni, hogy sikánon átmész padlóval. Tehát, hogy 60-nal vagy 70-nel mész át. Hát a szoc világban még ez nem volt, akkor még sikán se volt. Igen. Igen. Persze, hát ilyenkor én szerzem, Igen. tudod. Családban van, ki szerezte. Amikor meneten van, azt mit csináltuk, mikor pofára esés, azt én csináltam. Na, izgatottan várjuk a hangot. Ne köhög! – 50 az biztos. Hát Az első idő 52.820, az Tessék. összidő 1.40.383. Az téli gumi van, a zseniális. tudod, mit vert meg? És pont előtte van? Piros autó? Azért az baj. Na, ez is sportkocsi, Puma. Azt a leborult szivar végét neki. Jézus, de kínos. Volkswagen T-Roc 1.5 TSI, azon nyári volt? Igen. 52.600.
ahhoz képest rohadt jó az 52.800. Na, hogy állunk? Figyelj! 52.8. 52.8, Téli gumival az tök jó. úgy van, most találtam egy T-Rockot, 1.5 TS-it 52.660-nal, ami nyáriban volt, de a legkínosabb, hogy pont és kizárólag pont az 52.903-mal rendelkező Abarth 595 kompetícióna elé sikerült bejöjjön a jármű. Téli gumival, SUV-ként, kevesebb lóerővel. 1.03 henger. Figyelj, tök jó megy. Szerintem nagyon jó megy. A rajtnál még meg is lepett, hogy mondom, mennyi ereje van ennek, össze-vissza kapargat. Ami a rákfenéje most köridő szempontjából, hogy van benne egy ilyen kormány szögjeladó, az biztos, mert amint elfordítod a kormányt, egyből megfogja fékkel a menetstabilizátor, hiába van kikapcsolva a kipörgésgátló, attól még a menetstabilizátor azon nyomba fogja, és az itt a kanyarok átfűzésénél nem sokat segít, tehát hogy minél finomabban, minél kevesebbet kell kormányozni. Mert ahogy ráfordítod a kanyarra, tök szépen elfordul, és tök jó stabil, dolgozik minden benne, jó a futómű, de az autó érzi, hogy ez sok, és elkezdi lassítani. Most az nem tudsz mit csinálni. És a kigyorsítás is, amikor visszanyitod egyenesbe, akkor de jó érzés nagyon. Meg hát ugye kereken 1 másodpercre vagyunk a Vitarától elmaradva, és szerintem akkor az sem annyira rossz. Egyáltalán nem rossz. Főleg, hogy abban nem volt ilyen jeladó szög, hozé. Nem, tehát az ment mindig. Ment parasztba előre. Igen, úgyhogy... Hát annó Insigniával próbáltuk, emlékszem, hogy téli gumi, nyári gumi, és ott 2 másodperc volt. Tehát, jó, szerintem az valószínűleg azért erőtől, mert mindentől függ, és ugye az egy erős Insignia volt. Hát de ha csak azt az egyet meg tudnák közelíteni, de így is tök jó ez az eredmény. Hát mondom, most a T-Rockhoz képest például nézem, ez az autó megy olyan jó, mint ahogy kinéz. Na. Szerintem. Nekem tetszett. Tök jó. Megnézzük János, bár hát tudjuk, hogy a vezetési stílusa nem teszi alkalmassá ahhoz, hogy megverjen most téged. Nem az ideális neki. Most még így kemény, mert forgassa a kereket alatta, ez jó. De aztán lehet. Én azért mondtam minden infót, hogy próbáljon akklimatizálódni. Hát, ha ki tud még belőle facsarni valamit. Ami érdekes egyébként, hogy centire megmondtátok, hogy hova lesz jó időben. Tehát, hogy az egy érdekes. Ez azért mázli is, hogy úgy mondjam. Tehát ez azért... 350 autó után már lehetne elvárás. Ja? Nem, természetesen. Lehetne. Azt néztem, hogy az egyenes végén egyébként nagyon lendületesen mentél, és János is úgy megérkezik, meg ugye a sikán az is úgy Figyelj, stabil az autó, tehát magabiztosan beengeded a kanyarba, és főleg ezért, hogyha gond van, kicsit többet fordítod a kormányt, ő magát megfékezi. Tehát gyakorlatilag nem is kell nagyon nyomni. Most ránéztem a rendszámára, és hát a rippet látom, azt lehet, hogy a izének üzente a Fiatnak. Na mindegy. Nyilván Y. Hát valami még tud javulni. Azért biztos vagyok benne. Hogy nem. Bízom benne. De azért mondom, ezeket az infókat megadjuk át, hát hogy tanuljunk belőle. Lehessen gyorsabban menni csak. Hiába ugyanazok a nyers adatok, most nem a teljesítmény adat, de hogy 1 liter turbo, stb. A két autó között azért mégis van különbség. Tehát, hát hogy azért a hibrid rendszer azért rádob. Meg eleve erősebb az a motor. Igen, tehát nem csak a hibrid miatt, hanem alapból erősebb. Tehát én úgy érzem, ezt inkább az 1.33-as Renault-val lenne fair összehasonlítani. Na nézzük. Renault-hoz képest egyébként keményebb a futóműve. Az sokkal lágyabb. Az első kör 54.801, az összidő 1.42.162. Tehát akkor a Jani nem tartotta egyenesen a kormányt? Nem? Hát nem. Hát ha 2 másodpercet kapott egy körön, azért az na. És mennyi volt a vége? 42, és enyém meg valami mennyi? Bármi a két körön, azt már is nézem neked. A tied meg 40. Aha, akkor az maradt. Az első körben valami szituáció van. Az első körön illatos. Volt valamiért olyan extrémen lassú, mert 2 másodpercet kaptál, ami kívülről nem látszott, tehát ezt nem igazán tudom. A második már nem volt olyan rossz. Milyen az érzés?
Tök jó. Szerintem nagyon jó vele menni. Tényleg ez van, hogy ami ugye nekem annyira nem fekszik, hogy valószínűleg ugye azért lett lassabb, mert az első kanyarokba jöttem rá, hogy mi az a kormányállás, amikor már hagyja gyorsítani. Egyenes. És mi az, amikor... Nem, egy kicsit van, hogy egy nyit, valamit, és akkor már megy, és akkor utána meg már egyenes meg teljesen megy. Viszont nagyon jól megy szerintem az, hogy 1.0 és hogy így megy, és tök jól ülsz is benne, jól is reagál, egy icipicit nekem lágy a kormány, tehát és emiatt nagyon nehéz kicsit fordítani pontosan, mert ugye annyira finoman megy az egész, hogy mintha ilyen full szervó lenne. Tehát, hogy szerintem nőkre van kitalálva ez a szervorásegítés, de hogy minden más ilyen tökre adja magát, és hogy nagyon jól mozog szerintem, a sikánon is átmenni, a jó érzés vele, nem pattan el, tehát egy sportos, de mégse az a nagyon kemény. És az, hogy mindez egy szabadidőautó tudja, meg szerintem tök jó. Én azt mondom, hogy a futóműve keményebb, mint a Captur, az sokkal lágyabb ilyen szempontból, az is biztonságos, ez azért sportosabb, tehát a megjelenéséhez hasonlít azért a futóműve is. Ha valamennyire visszaemlékeztek a Vitarához képest, ami ugye tudjuk, hogy nagyon jól fordult, meg jól ment, ahhoz képest milyen mondjuk? Szerintem keménységben kb. Ugyanaz, csak a Vitarán annyira érződött, hogy könnyű. Ezen azért érződik, hogy nehezebb autó, és tényleg a Vitarának meg az a motorja is eleve, hogy 1.4 turbó szerintem lentebb sokkal jobban ment. Tehát bár csak 140 lovas, de a Vitara motorja egy ilyen nagyon nyomatékos motor, tehát hogy az azért jobban ment, meg valószínűleg azért is meg könnyebb. Tehát, hogy minden téren a kanyarba is számít, hogy könnyebb, meg egyenesbe is számít, hogy könnyebb. Nekem eznek a futóműve harmonikusabb, mint a Vitaráé volt, amennyire rémlik, az úgy volt kemény, hogy kicsit azért pattogásra is hajlamos volt, ez nem. Tehát itt a gátló-rugó összepárosítás az jobban eltalált szerintem, mint a Vitaránál. Igen, erről sokkal jobban elhiszem, hogy rossz úton is tök jó vele igen. A Renault telemetriáját elemezve egyértelmű, hogy Csabi merészebb volt a tesztautóval. 5,608 ezred másodperc alatt gyorsul föl 60-ra, és egészen 72 km/óráig megy föl a tempó, mielőtt fékezne. Csabi kanyarsebességei egyenletesebbek Janiénál. Látszik, hogy a kevesebb kormányszög bevált ennél a kocsinál. Csabi az első körön lényegesen előbb fékez az egyenes végén, mint a második esetben. Nem meglepő, hogy Janinál a kanyarban mért G-erők magasabbak, a maximális értékünk itt 1,25 G. Csabi lassulási értékei kitűnőek, a második kör elején századok hiány 1 G-vel lassul. A Pumával szintén Csabi rajtól jobban, és később is vált fel. Jani valamiért sokkal lassabban gyorsul, és alig éri el a 60-as tempót. A 0-60-as gyorsulási értékünk 4,620 ezred másodperc, ami természetesen Csabié. Érdekes adat, hogy a maximális lassulás kevesebb, mint amit a Renault-nál mértünk, viszont az Oltal gyorsulás teljesen megegyezik, azaz 1,25 G. A maximális sebesség ennél az autónál 108,42 km/h. Meglepő, hogy a második körön Csabi gyorsabb a sikán kijáratában, mint Jani, ez viszonylag ritka nálunk. Ezek voltunk már a srácok, kövessetek bennünket Instán, Facebookon, meg itt a YouTube-on is, jövő héten találkozunk. Hello mindenkinek, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.